szülők totál idegesítőek. Nekem mondod, anyám mindig megmondja, hogy mit tegyek. Amúgy meg azt nem értem, hogy a szülőket miért kell kibeszélni. Ő gondozott el, mikor pici voltál. Ha valami nem tetszik, lehet elmenni. Ja. Jó, de még beszélek veled, Elza. Amúgy anyáik hol vannak? Nem most itt beszéljük ki? De. Ada nincs most itt. Se anya. Ada! Anya sincs itt. Hogy csinál a paci? Ülj ide. Hogy csinál a paci? Ó, de ügyes vagy. Juhú! Juhú! Ideje lenne hazamennünk, nem gondolod? De én még szeretnék veled maradni. Tudod, hogy mennyire szeretlek? Igen, tudom, hogy mennyire szeretsz. Én is nagyon szeretlek.